Szeretnénk kérni, kedves vendégek, először is engedjék meg, hogy bemutatkozzak. Én a Magyar Galamb-Tenyésztők Országos Szövetségének vagyok az elnöke, és hát az ügyben jöttem ide önökhöz, hogy hát van itt nekünk egy nagyon szép tarkafarkú kokasunk. Hát mi meg úgy hallottuk, hogy magunknak van egy nagyon szép magyar fehér begyesük. A házigazdához szeretnék én szólni, ha itt van. Maga lenne az? Üdvözletem. Demjén Gábor, Ács Kazánkovács, magán nőgyógyász, állatorvos vagyok. Na hát kedves vendégek, egy rendes ember mielőtt valahova bekérezkedik, hát be is szokott mutatkozni. Követek jöttek hozzám messze Perzsiából, hogy jöjjek el önökhöz Nyírbogdány falváról. Demjén Gábor a becsületes nevem, és hozzám tartozik ez, mint a vőfej életem. Mesterségem ősi szokás, jól tudom, na de amíg élek, folytatom. Mert utódja vagyok én Attila királynak, még ma is enyém egyharmada az ő országának. És a vőlegény uramnak mennyegzős hatalma, kinek ebbe a házba, hát én remélem, hogy lesz birodalma. Na most kinevezett ő engem erre a mai napra belügyminiszternek, hát megkérdezem önöket, hogy hozzájárulnak ehhez? Igen, hát szűkön, de azért hozzá. Na hát mondanám is a jövetelem célját, hogy teljesítsem gazdám akaratát. Hát kedves uram, én a minap ebbe a faluba jártam, és tudom, hogy egy szép galambot találtam, és ennek ide repült a fágya. Hát legyen már jóhoz, hozza ki hozzája. Valami galambot nézzünk már ennek a fiúnak, jó? Valami eladó. Na, megpörgetem neked, jó? Az a biztos? Na, hozzájártál udvarolni? Hát nem. Mi a baj? Fiatal. Fiatal. Szép lány. Azt mondja a vőlegény, hogy aranyos, meg fiatal is ez a kislány, de mennyasszonynak még fiataltán. Na de ha Isten enged minket erővel, egészsége, majd férhez adunk téged is, csak apjék bírák jó sok pénzzel. Na de puszit azért megérdemel. Hát akkor valami idősebbet nézze már ennek a fiúnak, jó? Arra is lehet, oké? Olyan tojának valahol galambot nézzem már, azt mondja. Ketten is vannak. Azért megpörgetem neked őt is. Na hozzájártál udvarolni? Ne tagad! Biztos? Biztos. Hát, 1000%? Mi a baj vele? Többen vannak. Az azért puszit azért ő is megérdemel. Nézzem már valami normálisabb, vagy tényleg, amilyen neki való galambot, jó? Hát jönnek itt kifele, ahogy a szakácsot hozza ki a konyháról. Hát, ez már igen. Tessék, meg szabad pörgetni? Nem tetszik szédülni nagyon? Nem, annyira nem, hogy el ne szédüljen. Na, hozzájártál udvarolni? Nem. Mi a baj vele? Mama, főzni tud? Hát tudom. No kedvét szabdasni? Minden. Nagyon jól tudsz főzni. Hát akkor meg mi a baj? Ismered is, úgy látom. A hajammal sincs gond. Semmi. Be van járatva, mama. Na, A bauti fogamban este. mindent elmond, semmi gond nincs vele. Nem jó? Akkor se kellett. Arra kérjen, adok neked egy. Puszit megérdemel, mama. Na jó. Na, akkor én elmentem. Köszönjük szépen. Kosarat kaptam. Hát, mama. Addig megyünk még egyet. Jöhet a következő, a kukaszguram, jó? Hát, Járjunk a végére. jó válogatom, csak jó válogatom. Hogy ezt nem mondtam, mikor megbeszéljük a dolgokat. Ez mind? Na, drága barány, nem ismerek kérdezősködni, ma 21. században már itt minden lehetséges. Nagyon elmosolyodtál amúgy, te fiú. Szerintem nem ő lesz az. Nem? Akkor egy puszit vagy egy készfogás megérdemel ő is, én nem bánom. Hát gazduram, tessék várni, mert már elég volt ebből a sok. Adjál már nekünk egy nagyon pontos leírást. Először is szeretném megkérdezni, akit keresünk, a nevét. Dorina. Dorina. Mándoki. Milyen? Mándoki. Nem mindegy, mert lehet neki egy nyolcani. Én már nem tudjuk semmiben. Magassága? Ilyen 170. Lába mérete? 39. Jó, dajszámát azt meg úgyse tudod megmondani. És a legfontosabbat mondjam, a ruhaszíne. Az fehér. Biztos? Biztos. Láttad? Na jó. Hát akkor valami hasonlót nézzünk már ennek a fiúnak, jó? Aki megfelel ezeknek a paramétereknek.
Hát ha jön, akkor meg is lehet tapsolni. Ő? Azért a biztonság kedvéért megpörgetek neked ők is, jó? Na, hozzájártál udvarolni? Igen. Jaj, de határozott ez a fiú. Biztos? Biztos. Nincs már benne senki? Maximum a kiskutyát tudja kihozni. Akkor kedves vendégek, csokorátadás fog következni, mert az én vőlegény barátom még tegnap este 11 órakor felhívott Messenger videóhívásba, hogy Gabi, hogy is van akkor ez a csokorátadó, 2 hónapja gyakoroljuk ezt a verset. Hozzáteszem, 2 hónapja, anyuék. Na de megtanulta, én ezt biztonsággal merem állítani, mert tegnap este nagyon vagányul ment neki. Nagy csendet szeretnénk kérni, és akkor a versen együtt add át a virágot. Virágot a virágnak. Meg lehet kapcsolni.